Köszöntöm a Hírháttér nézőit, a 8. öbölkupát rendezték Újpesten. A részletekről az MVS elnöke Nagy Gábor fogja tájékoztatni a televízió nézőket és engem, no meg persze az elmúlt néhány hétről, hónapról, hiszen gyakorlatilag nincs az időpont, amikor megállhatnánk, hogy na, akkor most beszéljünk arról, hogy mi van veletek, hiszen hétről hétre mind a hétvégén nagy versenyeken vesztek részt. De kezdjük az öbölkupával. Újpest és öböl, hogy függ össze a kettő? Hát itt a Budapesti Évezős Egyesület rendezte immár a 8. alkalommal ezt az öbölkupát és diagramlista versenyt és minikupát. Itt még mielőtt befognál, ez a diákranglista verseny, ez mit jelent és hova számít, illetve melyik része a fontosabb ennek a versenynek? Hát a diákranglista fordulók, 5 van egész évben, egész szezonban. Ez volt a 4. állomása a gyerekeknek a versenynek, és mind a 5 bepontozzák a gyerekeknek a teljesítményét a verseny eredményei alapján, és a végén, év végén pedig összesített pontszámítás alapján kiderül a legjobb kategóriákban a legjobb egyéni sportoló, ki fog derülni az iskolák, hogy mennyi pontot gyűjtött, ugye a saját iskolájának gyűjti a gyerekőce pontot, illetve ugye az egyesületének is, tehát melyik a legeredményesebb egyesület. Épp azt kérdeztem volna, hogy akkor ez nem az egyesületekről szól, hanem az iskolákról és iskolákról a diákokról. Is, és az egyesületekről is, és illetve a saját maga, a gyerek saját magának gyűjti a pontokat is. És ezen kötelező részt vennie mindenkinek? Tehát aki versenyzik egy öbölkupán, illetve kötelező részt venni mind az 5 ilyen diákranglista versenyt? Nem. Az 5-ből 2 fog kipottyanni, tehát a 2 legkevesebb pontot gyűjtő verseny fog kipottyanni. Tehát ajánlatos elindulni mindegyiken, minél több tapasztalatot gyűjtsenek a gyerekek, ugye, illetve az egyesületek, illetve az iskolák mind az 5-ön szerzik a pontokat, csak az egyéni ranglistába, egyéni rangsorba fog kiesni 2 verseny. Hány mosonmagyaróvári diák érintett ebben az országban? 18. 18, 11 évestől 14 éves korcsoportig. Ezt előre megszűrítek, hogy ki nevezhet a diákranglista versenyre Magyarországon szezonban? Hát igazából bárki rá indulhat diákranglista versenyen. Az a lényeg, hogy ez a verseny az 500 méteren zajlik. Ezzel speciálisan rövidebb távra terveztük, diák sprint versenynek terveztük a kicsik miatt. De mint ugye a rendes távjuk a 11-12-13 éves miniseinknek a 1000 méteres egész évben, a rendes versenyeken, csak itt a diákranglistán 500 méter. Többes számban beszéltél, között van hozzá, hát megmond, ez egy országos projekt. Hát, igen, ez most már 4. éve zajlik az országban, és 3 évvel ezelőtt, mikor bekerültem a utánpótlás nevelési bizottságba, akkor az Evező Szövetségnél, akkor találtuk ki ezt a rendszert, hogy ösztönözzük a gyerekeket, a diákokat, illetve minél több iskolást vonjunk be ebbe a versenyben. Nem kötelező ugye a leigazolás, de hát értelemszerűen az a cél, hogy megismerjék az evezést minél többen, és aztán utána, miután már ráérzett az evezésre, ráérzett a versenyzés ízére, akkor természetesen be fog kapcsolódni versenyszerűen. Ha valaki megnyerte a diákranglista versenyt az év végén, ugye az 5 futam után, akkor az mit kap, válogatott lesz, vagy ő elmondhatja magáról, hogy az idei évnek a ranglista bajnoka? Így van, a ranglista bajnoka lesz egyéniben, így van, illetve ugye díjazzák külön az iskolákat is, és az egyesületeket is. És díjakat szoktak átadni év végén a szövetségnek a díjátadó gáláján. Ugye mondtad, hogy 18 mosonmagyaróvári van, de országosan mekkora mezőnyezés, hogyha már el tudod mondani, akkor mi hogy állunk rajta? Körülbelül 260 diákat érint futamról futamra, illetve hát versenyről versenyre. És mi tavaly évben is nagyon jó helyezéseket értünk el, szinte minden korcsoportban egy versenyzőnk ott volt az első 3-ban, illetve összeszített versenyben már, illetve az egyesületünk tavaly évben megnyerte az országos pontversenyt. Illetve most ki a legjobb az MVS-ében? Újhely István általános iskola pedig második. Tavaly második. Most idén Király Kornél és a 13 éves fiúknál, aki elsőként vezeti, illetve a lányoknál pedig Válin Zita a 12 éves lányokat, kategóriáját, illetve a Király Lilla pedig a 11 éves kategóriát vezeti jelen pillanatban, de mindenki ott van a második, harmadik, negyedik helyen, tehát valamelyikén, tehát
nagyon jó előkelő helyen végzünk mindegyik kategóriában. Akkor ez sem lesz egy rossz év diákrangista szempontjából, úgyhogy nem, ugye ezután negyedik, azt mondod, akkor még egy van. Hol lesz az utolsó? Van, az utolsó pedig Szolnokon lesz két hét múlva. No, akkor ennyi diákranglistás kitérő után térjünk vissza az Öbből kupára, ugye ott nem csak, vagy gondolom nem csak gyerekek indultak, hanem az NBA-sen. Természetesen minden korosztályban indítottunk résztvevőt, serlők, úgy mint a tanulóknál, a serlőknél, ifiknél, és ezen kívül pedig a amatőröket is beneveztük. Augusztus folyamán... Bocs, mennyire jellemző ez, hogy ilyen versenyeken amatőr kategóriát is indítanak? Egyébként kiszámít amatőrnek, hogy oda megyek, hogy szeretnék, jelentkezek, és akkor mehetek is? Hát először meg kell tanulni evezni. És akkor, hogyha utána végig tudsz húzni 1000 métert, akkor természetesen jelentkezhetsz, és nevezni is fogunk. Itt augusztusban ugye az Óvár Kupa keretében beindítottunk egy ilyen családi versenyzést, és abból egy csomó lelkes szülő azóta is folytatta tovább. Tehát országba vitték ennek a sikerét, és akkor ezért. És így nálunk is 8 szülő nagyon lelkesen edz azóta is tovább heti rendszerességgel legalább 2-3-szor, és ők részt vettek ezen az Óvár Kupán, vagy a Öböl Kupán, ahol is 2 párvezősben, női férfi, illetve mix 4 párvezősben is indultak. Úgyhogy most már az első érmeket ők is megszerezték, a lányok elsők lettek, a mix 4 párunk harmadik lett, és a lett egy megyes dublónk is, 2 párvezősünk, Válint Angéla, illetve a Csendes Sándor, aki szintén második lett kategóriájában, úgyhogy nagyon örültek neki. De ezen kívül ugye az ifjeink is részt vettek, és szinte minden mix kategóriát, amiben elindultunk, az legyen a miniktől a ifikig, mindent megnyert. A mix kategória, az 2 lány és 2 fiút jelent. Igen, nem biztos. Így van, 4 párvezősben, és tehát igazából mindent megnyertünk, minden kategóriát szinte meg tudtunk nyerni. Ez nagyon nagy. Készült-e az Öböl Kupáról ilyen összesített éremtáblázat, tehát hogyan szerepeltetek? Másodikok lettünk az éremtáblázatban. Hát ugye a hazaiakat meg tudtuk szorítani, mert nem sokkal, tehát 3-4 éremmel maradtunk alább őtőlük, de hát ugye mindig aznak könnyebb, aki otthon van, ott mindenkit el tud indítani, és sokkal egyszerűbb mi nekünk elutaztatni 35 főt oda. Úgyhogy összességében ugye 22 aranyérmet szereztünk, 12 ezüstöt és 11 bronzérmet. Itt talán sokan megkérdezik azt, hogy hogyan van az, hogy egy versenyen ennyi éremmel lehet hazajönni. Hát megmondom, hogy ennyi futam van, meg ennyi kategória. Igen, van, valaki sport. 4-szer is evezett. Tehát valaki egy párvezősbe is elindult, 2 párvezősbe, 4 párvezősbe, mix kategóriákba. Tehát rengeteg versenyszám. Ilyenkor van bármilyen előzetes taktikázás, amikor kírják a versenyszámokat, hogy ki hogyan tudja beosztani az időt, hogy ki milyen futamokon indulhat? Ezt meg szoktál beszélni a versenyszámokat? Ez van egy versenykírás, és ott megnézzük, hogy mibe tudunk nevezni. Na most, hogyha ki szoktam húzni, így természetesen, hogy mibe tudunk nevezni, és utána pedig elindul az, hogy kit mibe tudunk ténylegesen be is nevezni, mert ugye azért ott futamok között nem sok idő van, tehát hogy melyik az a versenyszám, ami fontosabb számunkra, például a serlőknél fontosabb volt az, hogy inkább serlő, saját korcsoportjukba induljanak, és csak egy fiút tudtam benevezni a ifi kategóriába, hogy ki legyen az ifi mix csapatunk. Tehát akár több csapatot is ki tudtunk volna állítani ifibe, hogyha serlőket fölnevezzük, de mivel nekünk számunkra fontosabb volt a serlő saját korcsoportjában lévő eredménye, ezért csak egy csapatot tudtunk benevezni, de így is ezek is hozták az eredményt és tudtak nyerni. Amikor felhívtalak, hogy csináljuk meg ezt a beszélgetést itt a hírháttérben, nagyon fáradt volt a hangod, elégedett voltál a teljesítménnyel a srácoknak? Maximálisan meg voltam elégedve. Tehát nem azért volt fáradt hangod, mert szétkiabáltad magad. Nem, úgyhogy maximálisan elégedett voltam a hétvégével, mint hogy az egész évvel elégedett vagyok. Mert tényleg minden korcsoportban és minden versenyen tudtuk hozni azt, amit elvártam a csapatoktól, illetve tényleg sok versenyen vagyunk most már túl, tehát túl vagyunk most már a 95%-nak a versenynek, amit kitűztünk, és az egy év vége fele azért nem csak én, de én látom, hogy a kollégáim is, illetve a versenyzőim is kezdenek elfáradni. Ugye nem kicsi
szám, 25 versenyt tűztünk ki célul, és most már csak 3 verseny van. Ugye ez minimum 25 hétvégét jelent, de olyan is, hogy egyszerre párhuzamosan versenyeztek, ugye? Van. Egy versenyről beszélünk még, az elmúlt hétnek volt az eseménye, és ez is fontos, hogy nemzetközi porondon is megmérettetitek magatokat folyamatosan. Szlovákiában volt nemzetközi evezős verseny, és ott is több mint 100 érmet nyert összességében a Moson-Magyaróvári különítmény. Ennyire jók voltunk, vagy nagyon ennyire voltunk. Nem tehát, voltak erősek az ellenfelek? Hát nézd, igazából erősek voltak az ellenfelek mindenképpen. Ez sajnos tükrözi a szlovák nevezést. De mondjuk a cseh evezés az utánpótlásban sokkal jobb, mint mi. Évek hosszas ura óta végig jobbak a serdülők, például a serdülő ORV-n a csehek, mint mi. Tehát az olimpiai remési verseny, az így van. Kiemelt, tehát a csapatban például, akár a pontversenyben mindig ők szoktak győzni 1-2 ponttal. Na most jelen voltak ők is, tényleg jól sikerült a felkészítés előtte, a kollégáimnak is, meg hát én jól magamnak is ajta a serdülőki fiknél. Úgyhogy én úgy gondolom, hogy mindenképpen jól szerepeltünk. Az, hogy én sok érem született, azt mondja, hogy tényleg minden számban indultunk, amiben lehetett. Tehát ott múlt hétvégén nem volt az, hogy válogattunk, hogy most melyik fontosabb, melyik nem. Ott volt olyan gyerek, aki 10-12 futamba indult két nap alatt. Tehát ott 1000 méter és 500 méteres táv volt, és tényleg mindenkit megpróbáltunk mindenhol benevezni, minél több versenyt hozzon, és minél több rutint szerezzen. Az, hogy valaki ennyi futamot megy, ez nem tudod túlterhelni így a versenyzőket? Tehát élvezik? Nem, élvezik. Tehát ameddig ők ezt élvezik, hogy tényleg futamról akár fél óra különbséggel tudnak pályát húzni, addig semmi, teljesen rendben van. Annál is inkább, hát edzésen 6-8 percet evezünk, szinte majdnem 85-90%-os sebességgel. Tehát innentől kezdve 5 perces pihenőkkel. Most akkor mire tudnak lehúzni egy gyerek fél óra különbséggel pályákat? Tehát én úgy gondolom, hogy ez most már így az év vége felére mindenképpen látszik rajtuk, hogy nagyon jól mennek, tehát jól teljesítenek, és szépen is mennek, tehát technikailag is, és fizikailag is ott vannak, ahol kell. Illetve, és remélem, hogy ebből tudunk építkezni a jövő tekintetében, mert... Lehet, hogy aztán te is azt akarod mondani, ahogy nézem, most úgy egy kicsit ketté szakadt a csapat. Vannak nagyon fiatalok, meg vannak az idősebbek, akik már, mondjuk a Rebekáik, akik már egy kicsit kifelé mennek, úgymond. Szóval, hogy az átmeneti időszaknak, a korosztályoknak a feltöltése, az akkor még hát még egy kis idő kell hozzá, hogy így mondjam. Természetesen. De jól látom ezt? Tehát, hogy most vannak olyan fiatalok, meg idősebbek. Rengeteg fiatal jött hozzánk, így van, a nyár folyamán. 10-12 ifjú, lányfiú jött és kapcsolódott be az evezésbe. Hát az, hogy most kifelé, mennyire fog kifelé tekinteni egy pár versenyzőre, mindig változik a létszám. Tehát állandó a létszám, de mindig változnak a gyerekek. Tehát az, hogy valaki iskola miatt, vagy bármi miatt abba hagyja, az természetesen, én úgy gondolom. Ha a Rebekáik kifelé, az nem biztos. Tehát persze vannak mindig hullámvölgyek a dologban. Nem is úgy értettem, hogy kifelé, úgy mondom, hogy ők egy kicsit idősebbek, meg vannak nagyon fiatalok. Igen. Nincsenek ilyen, vagy nem tudom, hogy van-e ilyen középút. De serdülő kifjúsági korcsoport. Akkor jó. Természetesen. Jó. Én azt látom, hogy vannak, akiket már évek óta konferálok, és akkor vannak teljesen új arcuk. Igen, mindig fel kell tölteni. Ugye most azt szoktuk mondani, hogyha mini korcsoportban egy adott éves korcsoportban 11-12 évben van egy 8-10 fiatal, akkor abból tudunk kihozni egy serdülő négy párt, egy serdülő csapatot. Abból már aztán nehezen tudunk építkezni, ha nem jönnek mindig hozzá fiatalabbak, fiatal tanulóknál, serdülőknél még hozzájuk fiatal, akkor nem fogunk végén, lukasok lesznek a csapataink, és mindig fel kell nevezni egy-egy versenyzőt azért, hogy ki tudjunk állítani egy ifjúsági vagy egy serdülő csapatot. Van olyan új versenyző, vagy régi versenyző, aki az idén kimagaslót teljesített, vagy aki számodra is meglepetés, vagy nem meglepetés, hanem beérett? Én úgy gondolom, hogy kezdnek beérni az ifjúsági korcsoportban a versenyzők. Itt Mészáros Szilárd nevét tudnám kiemelni, aki tényleg hétről hétre egyre jobban fejlődik.
A serlőkorcsoportban pedig Sof Barnabást, aki az olimpiai reménységek versenyén ugye megmutatta, hogy számolni kell vele, hogy nyerték a serlő négy párevezőst, fiú serlő négy párevezőst, úgyhogy mindenképpen meghatározó személyisége volt most a serlőkorcsoportnak, illetve az OB-n is ott volt a egy párevezősben a negyedik helyen, tehát mindenképpen az elit mezőnybe tartozik. Gyakorlatilag három hírhátteret meg tudnánk tölteni az eredményekkel, megbeszélgetni a gyerekekről, de a műsoridő véges és most le is járt. Köszönöm szépen, hogy itt voltál, beszámoltál az Öböl kupáról, és a hátralevő három versenyhez is nagyon sok sikert kívánunk, és majd várunk vissza a stúdióba. Köszönöm egy szépen. Nagy-nagy évértékelőre. Köszönjük, hogy a hírháttért választották. Nagy Gábor volt a vendégünk, a Moson Magyaróvári Vízisport Egyesület elnöke.